Hello! Sziasztok! Itt Noel és Martin. Ez egy kérdés felett videó, és kezdhetjük. Első kérdés. Mi volt eddigi életed legjobb döntése? Hogy megkérdeztem a barátnőmet, hogy járna el velem. Te vagy. Mi volt ilyen csalódott-e már, és ha igen, melyik volt? Mi volt legkellemesebb csalódás, a legpofára ejtőbb, legkellemesebb? Kellemes csalódás? Hát, hogy lementem játszani, senki nem váltott. De utána ott találkoztunk is, ja. Kellemetlen. Hát azon, amikor kurvára baszottam egyet fociba, de tiszta lett a lábom, de semmi. De voltam már szerelmes. Hát én nagyon sokszor. És most is az vagyok, és most már is fogok egy ideig. Ja, ennyi. Kitartó a szerelemben. Ja. Biztos. Hát igen, hetente váltani, és megkérdezni sem el őket. Jó vagyok, nem vagyok full bürös, bazzeg. Meddig menne el egy lányért, mi a képes érte? Hát én, egy lakatlan, ha ő is szeret engem, meg én is szeretem őt, meg ha jó sok pénze van. Akkor egy lakatlan sziget és elvelékéte. Amúgy a pénz az nem volt komoly. Cselekedettem már jót valakivel, mit kivel? Hát... Ja. Igen, a barátom elesett, őt fel, segítettem állni. Ja, vagy nem téged. Felállítottam, segítettem neki. Mit kivel? Privát ügy. Mi az a kérdés, ami szívesen megkérdezné tőlem, de nem más? Semmit. Jó, nem tudják a kérdezőnek a nevét. Azt nem olvastam. Nem tudják a kérdező nevét, mondom, mi az a kérdés? Hogy is járnál velem? Nem tudják a kérdező... Jó van. Jó van. Ezt felolvasom, de ki lesz szípó. Jó, nem lesz ki szípó, de mondom. Kérdezd meg, mekkora a és úgyis fontos adat. Ez nagyon hülyeség. Nem tudom ki írja neked, ezt le is tiltom Facebookon. Hambasabb. Ezért jövök. Ezek hülyeségek. Hülyeség. Bocsánat, váltunk, mivel annyi full hülyeség van itt. Ott volt egy értelmesebb. Mert már vannak nem olyanok. Hol élnél, ha lehetne nálam, vagy Egerlyukban? Ott van, válaszolj már, te vagy. Egerlyukban. Voltál már másik bolygón? Hát persze, hogy nem. Ja, már UFO nem. Volt-e már kapcsolatod habfiúval? Előző te válaszoltál. Mi volt az válasz? Én is voltam. Én nem. Igen. Én nem vagyok homoszexuális. Az nem. Ez hülye, nem is az a habfiú. Milyen színű tanga van rajtad? Csikke, piros. Milyen tangát oldunk, de amúgy ez biztos. Milyen mértállítót hordasz? Jó, ezt figyelve. Elő vagy... Szerintem ez a videó ennyi is volt. Ha akartok még nézni, akkor írjatok kommentbe, hogy mi legyen a videóban. És Facebookon is szoktam megosztani jelöletekbe. Úgy vagyok fent, Holdi Noel, Jordan. És jelöljetek be, és mindig írom ki, hogy mondjuk kérdezfelek videó, kérdéseket kérek, vagy feles, vagy más, vagy más, azért igen. Tschüss!